Itt leszünk akkor is, ha az égből 100 számra potyognak a brüsszeli ejtőernyősök. Majd összeszedjük őket. Kiporoljuk a nadrágjukat, és visszaküldjük őket. Van, akit Brüsszelbe, és van, akit Kijevbe. Magyarország egy 1000 éves állam, nem nekik való vidék. Látjátok, ukránok? Látod, Zelenszkij? Ez itt a magyarok 1000 éves állama. És ti azt hiszitek, hogy olajblokkáddal, zsarolással, a vezetőink fenyegetésével ránk tudtok ijeszteni. Legyen eszetek, és ezt hagyjátok abba. Aki a magyarokat meg akarja törni, annak korábban kell felkelnie. Jó néhány 100 évvel korábban. Van elég bajotok a keleti fronton. Miért támadtok bennünket? Mi békeszerető és béketűrő nép vagyunk. Adjátok ide az olajunkat, aztán guruljatok a furgonokkal a brüsszeli kasszához a nyugatiak pénzéért, ha már ők nem tudnak nemet mondani. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, tisztelt ünneplők! Forr a világ bústengere. Háború keleten, háború a Közel-Keleten. Ukrajna elzárja az olajútját Magyarország felé, a másik háború elzárja az olajútját az óceánok felé. Én arra is jól emlékszem, a 2015-ös migrációs invázió úgy kezdődött, hogy Szíriában kitört a háború, és a milliós tömegek megindultak Európába. Irán 9-szer nagyobb, mint Szíria. 90 millió ember. A térség 400 millió. Ráadásul az izraeli muszlim háborúskodás beköltözött Nyugat-Európába, mert beengedték a migránsokat. És közben, barátaim, és közben reng a föld az európai gazdaság alatt is. 1 millió ipari munkahelyet zártak be tőlünk nyugatra. Egész iparágak szűntek meg, és a baj egyre csak nő. Nekünk is, itt is nehéz 4 évünk volt. Ez igazságtalan, mert jobbat érdemeltünk volna. Igazságtalan, hogy nekünk kell megvédeni a hazánkat olyan bajoktól, amiket mások okoztak. De megvédtük. Magyarország ma Európa legbiztonságosabb országa. Sikerült megvédeni a munkahelyeket, a rezsicsökkentést, a családokat, és nem hagytuk magukra a nyugdíjasokat sem. Megtettük, együtt megtettük, amit megkövetelt a haza. Barátaim, elegünk van az állandósult veszélyekből. Háború közelebb jött. Brüsszel magára vette az ukrán háborút. Ezért most háborúra készül. Már át is állt a hadigazdálkodásra. Nem távol akarják maguktól tartani a bajt, hanem egyenesen belemasíroznak. Még több fegyver, még több pénz, még több katona. Olyan próbatétel előtt állunk, amit még a magamfajta vén csatalovak se láttak, pedig mi már láttunk egyet-mást. Nem lehet tudni se a napot, se az órát, amikor a brüsszeliek első katonája Ukrajna földjére lép. De egy dolgot biztosan tudunk, ez meg fog történni. Maguk harsogják büszkén és lelkesen, alig várják, hogy Európai Uniós felségjelű katonák induljanak Ukrajnába. Csak az számít, hány embert öltél meg, hány golyót fogtál fel. De mi nem ilyen sorsot szánunk a gyerekeinknek.
Mi nem azt a sorsot szántuk a gyerekeink édesanyjának, hogy a fiaikat idegen földön, idegen zászlók alatt temessék el. Ideje, hogy Kijev és Brüsszel is megértse, a mi fiaink nem fognak Ukrajnáért meghalni, hanem Magyarországért fognak élni. A migrációra. És álltam válaszút előtt, amikor nemet mondtam Brüsszelnek a háborúra. És válaszút előtt állok most is, veletek együtt, amikor nemet mondok az ukránoknak. Választanunk kell, ki alakítson kormányt. Én vagy Zelenszky. Kellő szerénységgel ajánlom magamat. Borítják a hazánkat. Blokkolják, ami nekünk jár. Brüsszelből a pénzeinket, Ukrajnából az olajunkat. Zsarolnak, fenyegetnek és riogatnak. Brüsszelből a bürokraták, Kijevből a háborús maffiózók. Mindenki azzal, amilyen van. Azért akarnak kormányváltást Magyarországon, mert nem adjuk át nekik a kasszakulcsot. Mert nem hagyjuk, hogy ráengedjék a magyar gazdákra az olcsó ukrán gabonát. Mert nem hagyjuk, hogy a nagy multik, Shellek és Ersték elvegyék a pénzeteket. Mert nem hagyjuk, hogy ukránok eurómilliókat és aranytömböket mozgassanak, ki tudja milyen célból Magyarországon. És mert nem hagyjuk, hogy Ukrajna belépjen az Unióba, és ezzel Magyarország nyakára hozza a háborút.